A rendelkezésre álló adatok szerint a férfi tavaly nyáron szabadult a korábbi büntetéséből, ami után újra felvette a kapcsolatot a régi élettársával, próbált ismét viszonyt kezdeni vele. Azonban a nő a férfi erőszakos természete miatt ezt nem kívánta, melyet a férfi nem tudott elfogadni. A férfi ezt követően megjelent a nő jászladányi családi házánál, és kérte a nőt, hogy engedje be, aki azonban távozásra szólította fel a férfit. A férfi emiatt ingerült lett, benyomta a konyhába nyíló ablakot, és az ablakon keresztül bemászott a házba, majd a nő szobájába, és a zsebéből elővette egy 7 cm penge hosszúságú kést, mellyel több alkalommal megszúrta a nő arcát és felső testét. A vita következtében a férfi bántalmazta, megütötte a nőt, majd testszerte több helyen megszúrta késsel. Az okozott sérülések következtében a nő helyszínen életét vesztette. A nő házához elsőként érkező jászapáti rendőrök a férfit a helyszínen elfogták, aki gyanúsított kihallgatása során beismerő vallomást tett. Ekkor a nő házban tartózkodó 4 kiskorú gyermeke kimászott az ablakon és egy rokonukhoz menekült. A férfi ezután kiment a konyhába és magához vette egy körülbelül 25 cm penge hosszúságú kést, visszament a szobába és nyakon szúrta vele a nőt, aki a helyszínen életét vesztette. A férfi a nő helyszínre érkező rokonainak sem volt hajlandó kinyitni az ajtót, a késsel a kezében azzal fenyegetőzött, hogy ha bemennek a házba, őket is leszúrja. Végül a rendőrség elfogta a férfit, miután sikerült a ház bejárati ajtaját betörni. A főügyészség az indítványában hivatkozott arra, hogy az erőszakos cselekmények miatt korábban már többszörösen büntetett előéletű férfivel szemben a bűncselekmény kiemelkedő tárgyi súlyára figyelemmel is 5-től 15 évig terjedő szabadságvesztéssel büntethető bűncselekményről van szó. Megalapozottan feltehető, hogy az eljárásban szabadlábon hagyása esetén elérhetetlenné válna megszökne vagy elrejtőzne a hatóság elől. A főügyészség továbbá megalapozottnak látta a férfivel szemben a bűnismétlés veszélyét is, mivel ezen újabb bűncselekményt röviddel a szabadulását követően erőszakos többszörös visszaesőként követte el. Az ügyben a Szolnoki járásbíróság elrendelte a férfi letartóztatását, melyet a férfi és a védője is tudomásul vett. Az végleges.